de egyszer és mindenkorra felelős vagy azért, amit megszelídítettél. Ezt mondja a Róka a kishercegnek Saint-Exupéry klasszikusában. És ennek az idézetnek most különleges aktualitása van az állatkertünkben is, hiszen a koronavírus helyzet miatt március 15-től be kellett zárnunk a kapukat. Egy állatkertben élet van. Itt növények, állatok vannak, amelyekről nekünk gondoskodni kell, akkor is, hogyha egy ilyen járványügyi helyzet alakult ki. Ennek a feladatnak csak úgy tudunk megfelelni, hogyha egyrésztről van egy nagyon jó szervezett működési rend, és erre van egy nagyon jó csapat, aki ebben a működési rendben tud dolgozni. Olyan munkarendet alakítottunk ki, hogy a kollégáink egymástól elszeparáltan, egymás váltva dolgozva, a váltás között takarítással biztosítsák azt a feltételt, hogy mindig legyen elég ember, aki ezekről az állatokról gondoskodni tud. Az állatkertünkről tudni kell, hogy közel 900 állatfaj, 10.000 egyedét kezeljük, úgyhogy normál időszakban sem unalmas a dolgunk, de a legfontosabb szempont most az, hogy mind az emberek, mind az állatok biztonságát maximálisan kielégítsük, és az állatok nem tudják, hogy egy világjárvány van éppen kibontakozóban. Ezért vért veszünk, laborvizsgálatokat végzünk, a napi vizsgálatokat az ápolók segítségével elvégezzük, ugyanúgy tréningeket tartunk. Több mint 60 évvel ezelőtt történt utoljára ilyen az állatkert életében. Ez egy olyan speciális helyzet, amire csak egy olyan csapattal lehet felkészülni és véghez vinni, mint ami ma az állatkertben van. És mi ezt végig fogjuk csinálni. És amikor rendeződnek a körülményeink, akkor újra meg fogunk nyitni a látogatók előtt. Mi az állatkerti csapat most azon dolgozunk, hogy minden működjön rendesen itt az állatkertben, minden állatunk és növényünk megkapja azt, amire szüksége van, és hogyha majd újra meg tudjuk nyitni a kapukat a nagy közönség előtt, és eljönnek hozzánk azok, akik átmenetileg elhalasztották a látogatásukat, akkor újra még több, még izgalmasabb, még gazdagabb programot, élményt, állatos, növényes látnivalót tudjunk majd kínálni.